2021 végén egy lepusztult épület csúfított az Áhonyt. Az ablakok, ajtók be voltak törve, össze voltak grafitizve. Belülről sem volt szebb a látvány, lehullott csempék, folyamatosan omló vakolat, és itt is betört üvegek fogadták azokat, akik véletlenül betévedtek a szellemépületbe. A helyzet ma már egészen más. Sem külsejében, sem az épületbe belépve nem emlékeztet semmi arra, hogy a József Attila utcán egykor MÁV kórház állt. Sokáig azonban kérdés volt, hogy mi lesz ezzel az épülettel. Valamikor a MÁV volt Záhonyban a legjobb munkáltató. A MÁV kicsit leépült itt, mint munkáltató, és megszűnt az a funkció, amit ebben az épületben végeztek. Ez egy szakorvosi rendelő volt a MÁV dolgozók számára. Sajnos ez körülbelül 20-25 éve már nem működik. Azóta üresen áll és romlott az állaga, úgyhogy ez nekünk nagyon nagy öröm, hogy ez az épület felújult, és egy kapott egy új funkciót, a járáshivatali funkciót. Az épület nem csak alkalmatlan volt arra, hogy közügyekhez kapcsolódó funkciót lásson el, de veszélyes is volt, és rontotta a város összképét, állapota zavarta az itt lakókat. Amikor itt jártunk a felújítások elején, illetve amikor még csak terv volt, akkor tényleg abszolút a belső állapotok alapján lehetett látni, hogy ezzel az épülettel valamit kezdeni kell, hiszen az emelet hátsó részében, ahol most az irattár lesz, ugye, ha jól tudom, a megyei irattár, ott akár még a drogos fiataloknak a találkozó helye is volt a eldobált fecskendőkből megítélve. Tehát ez mindenféleképp a városban élők számára egy nagyon-nagyon fontos beruházás és fejlesztés. Az elmúlt években ráadásul felértékelődött a járási székhelyek és a járási hivatalok feladata. Olyan új kihívásokkal kell szembenézniük a dolgozóknak, amelyekkel korábban nem. Különösen igaz ez Záhonyra, ami egy kis járás, 20 ezer ember él itt, de a határon túli magyarokat is ellátja, ami emeli a jelentőségét. A Covid oltásoknak a szervezése, vagy akár a menekült válság még közelebb hozta az államigazgatást és az önkormányzati szférát, az együtt élő embereket, és itt a menekült válság kapcsán, ha megengedik, kis képviselő úrra is nézek, aki rengeteg munkát tett abba bele, hogy az ide érkezőket, főleg az első néhány hétben, nagy tömegben érkezőket megfelelő módon fogadjuk és segítsük. De hát nyilván a rendvédelmi szervek, katasztrófavédelem, rendőrség szintén ugyanígy tett. Tehát rájuk nézve el kell, hogy mondjam, hogy ez a közös munka, ez közelebb is hozott bennünket. Ez a közös munka azt is jelentette egyúttal, hogy ma már félszavakból megértjük egymást, és hogyha össze kell dolgoznunk, lásd egy járási hivatal bővítése, megépítése kapcsán, akkor könnyen megtaláljuk egymással a hangot. A közigazgatás mindenek előtt az emberek hétköznapi életének támasza. Ez pedig akkor válik igazán észrevehetővé, amikor válság van, és emberek tucatjainak, netán ezreinek hétköznapi élete kérdőjeleződik meg. Erről Navracsics Tibor beszélt. A miniszter hozzátette, a közigazgatásnak más feladata is van. Komoly versenyképességi tényező is, hiszen az, hogy milyen színvonalon tudja kiszolgálni az embereket, milyen gyorsasággal, milyen tárgyi körülmények között, mint itt az épületet is láthatjuk, ez nagyon nagy mértékben meghatározza egy ország közérzetét és versenyképességét is. A vállalkozók nyilvánvalóan annál inkább, annál gyorsabban tudják intézni az ügyeiket, annál többet tudnak foglalkozni a saját üzletükkel, minél gördülékenyebb egy közigazgatás és minél professzionálisabb. Éppen ezért az épületek felújítása is, a tárgyi környezet megújítása is nem csak a jó közérzetet erősíti, hanem egyben a közigazgatás versenyképességét is javítja. A közelmúltban több mint 2 milliárd forintból korszerűsödtek a kormányhivatal Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei épületei. Az energetikai fejlesztést 36 ingatlanon hajtották végre, ebből 15 Nyíregyházán, 21 pedig vidéken található.